Szilaj szél sírt gyászszint a gyémánt estre, csak hüppögése hallatszott s a csend, és mint tág palástot gyenge koldus teste, szívemben úgy hordtam a végtelent. Edvard király, angol király, léptet fakó lová. A vers nem egy kötelezően megtanulandó iskolai szöveg, hanem maga az élet. Amellett, hogy a feleségem, ő három gyerekem mellett az én édesanyám is valahol, és ő az, aki engem is néha megdorgál és mederben tart, én meg igyekszem folyamatosan belevinni a kapcsolatba ezt a fajta játékosságot, meg gyermeki szemléletet. Sorok között Luther Imrével. Szombaton este 11:10 itt, az AT-n. Most éppen azon kaptam magam, hogy hazudok.